Sziasztok, Viktor vagyok. Kártyatrükköket szeretnék nektek mutatni, amit utána el is magyarázok. Az első trükköm az, hogy a néző húz egy lapot. Kérek, húz egy lapot. Ezt mutasd meg a kamerának is, légy szíves. Remélem látjátok. Jó, adod ide felülre. Jó, itt van felül a nézőlapja. Elemelem. És kikeresem a 3 jokert. Megmutatom, hogy mindjárt itt van egy joker, 2 és a 3 pont egymás mellett voltak. A paklit azt ide lerakom. Megfogom, és nem mutatom, hogy ugye van egy jokerünk, ugye? Amit ide lerakok. Van még egy jokerünk, és van egy harmadik jokerünk. Bök rá valamelyik lapra, bármelyikre. Ez. Jó van. Akkor mondjuk ezt a szélét ide rakom. Nem tudom, hogy van egy jokerünk. Egy joker. És a másik joker. Jó, és ha csettintek egyet, akkor nem tudom, egy joker, 2 joker, és a nézőlapja. Na, ezt a trükköt úgy kell csinálni, ugye szükségünk van a 3 jokerre. Ugye meg kell a kártyát, egy pillanat. Jó, mielőtt elkezdem a trükköt, meg kell néznem az alsó lapot, ami ez esetben a Trap 9-es. Jó, megnézem, és kérem, hogy húzzon egy lapot. Tegyék fel, hogy most ezt húzza. Ami jelen esetben megnéztem a Pick 2-es. Jó, meg kell rakni ide fölülre. És ugye elemelem, ugye, itt mondjuk elemelem, akkor a nézőlapja a Trap 9-es mellé kerül. Úgyhogy nem lesz más dolgunk, mint hogy megkeressük ugye a jokereket, azt mondjuk, de részben a nézőlapját is. Itt van a nézőlapja, mondjuk egy joker, mondjuk, hogy 2 és itt a harmadik joker. Nem lesz már szükségünk, és a nézőlapját az a lényeg, hogy ez mindig felül legyen a 2 jokernek a tetején. Megfogjuk, és tartunk most itt egy kis hidat. Azt úgy kell csinálni, hogy 2 lapot megemelünk, és a kisünket ott tartjuk. Megfogjuk a 2 lapot, megmutatjuk, hogy van egy jokerünk, visszarakjuk, és így nem lehet tudni, hogy ez 2 lap volt. Lerakjuk ide a nézőlapját, megmutatjuk, hogy van még egy jokerünk, és van még egy jokerünk. Megkérjük a nézőt, hogy bökjön el valamelyikre, tegyük fel, hogyha mondjuk a saját lapjára bök rá, akkor ez esetben a másik szélsőt kell ráhúzni. Így, és akkor megfogjuk a lapot, megmutatjuk, hogy van egy lapunk, csinálunk egy ilyet, leveszünk a felső lapot, a nézőlapját, megmutatjuk, hogy van még egy jokerünk. És nincs más dolgunk, hogy csettintünk egyet, és megmutatjuk, hogy az egyik joker átváltozott nézőlapjával. Köszönöm szépen!